Íródott egy ősi jóslat. Szólt. Szavaidból lesz egy mondat, mondataid rimmé válnak, s könyvlapjai közé szállnak. Hallható is lesz az írás, hangos könyvként hangzik el, elhalkuló némaságban, néma csöndben alszik el. Hallható írás, hallható lesz a sírás, s elhagy majd a hűtlen horda, hiába a vers, s ki a rímeket a lapra hordta. Ha szerveidből porok lesznek, verseid is oda vesznek. Verse.